Üdv mindenkinek, én Darkesbé vagyok, és itt van velem... Ádi. Sziasztok! Én a játékkalózokból talán ismerhettek. De nem biztos. De nem biztos, igen. Spy gameplayem lesz. Harmadik rész. És jó fejek leszünk. Összesen. Lehet, hogy fel fogom tenni még azt a hetet, amit elrontottam. Tudod, hogy értem. Hát nem biztos, hogy 7 volt, lehet, hogy több. Ja, mondjuk tényleg lehet az is. De... Csak egy számot akartam mondani. Ja. És most jól nyomom. Red? Ja, úgy red. Na. Igen, majdnem a Saharan Spy settel megyek, úgymond a kaharóikémmel. És itt van egy Spy közöttünk. Melyik a piró? Nem, az a Spy. Spice. Oh, szép volt Hamza. Csak hát most... Bazeg. Bazeg. Nem. Bazeg! Nem! És bazeg! De várja, hogyha most ez a zene lesz, én megölök. Windows Movie Makerrel majd fogok csinálni egy olyat, hogy ezt Egy intrót. Kisípolom ezt. Ebben biztos vagyok. Mert ez a szám, ez egyszerűen rettenet. Nem csak ez, hanem az összes, amit benyomnak, mert ez egy orosz szerver. Ádám Engineerrel van, én meg Spy-jel. Nem azzal vagyok. Akkor Sniperrel. Ja. Jós vagyok, megjósolom. Úgyhogy ha engineer, akkor szépen... Menj már! Szépen üsd le. Amúgy te most spy-jal vagy? Igen. Miért? Spy gameplayem harmadik része. Hát De én nem lehetek spy. hát akkor most sajnál. Sajnálsz mi? Megfelejtettem lemútolni őket. Halló, magamat és téged lemútoltalak. Másokat akkor nem. Haláli ketyegő elő. Hátbaszúrás megvan. Hát ez nagyon gyorsan történt. Hopszi. Ez mi volt? Belaggoltam és úristen, ez mi volt? Belaggoltam. Menj a francba, menj a francba! Basszus, menj a francba! Francos burgonya. Francos burgonya! Graffitit beszélek. Frissen sült francos burgonya, tessék. Nem tudom betenni a graffitit. Ja, hogy ezek kém. Úristen, velem szemben van egy ilyen kém, és akkor... Te mész! Csak így. Hoppá, megvan a Spy. Már most valaki a nevemben van. Nem, egy Metza Engineer. Vagy most a budon. Úristen. Spy with the dead ringer. Megdöglött. Nyugi, már megöltem. Jó. Már annyi neki. I am on fire. Ajaj. Basszus, nem tudtam hátba döfni. Wow, ez hogyan? Nem tudtam hátba döfni. Azt hallod? Miért nem lehetek kémmel? Yo, will the help here? Most már kémmel leszek. Nem biztos, ez sem biztos. Hát nem. Jó, akkor heavy. Jó, én ezt lenémítom, ez egy olyan kis köcsög. Ez legalább jó szám, érted? Ja. Te vagy az első. Köszönöm. Orosz barátaink végre egy jó számot is ki tudtak hozni. Ja, őszintén nem. Ugye hát... Bazd.
Rus Friends. Russian Friends, or Russian Friends. És mit beszéljünk róla egy picit a játékról. Hát, mint szoktam, beszélek róla. Igen, szerintem egy jó játék. Hát, igen, konzolt, aki megmondta, annak nagyon szépen megköszönöm. Most nem hülyéskedem. Hát, elég jó fej. Kicsoda? Hát az fel is iratkoztam rá. Aki, jó, nem érdekel, hogy elfogadta a gyűjtőjét. Aki volt, aki elmondta, hogy hogyan kell a konzol betenni, még nem csináltam meg, de majd meg fogom csinálni. Ja. Jó, de, így. Megkerülöm őket. Ohó, te vagy az a kék spy? Nem. Basszus, nem tudtam megölni. Nem tudtam hátba szúrni. Miben segítsek? Nem mondtad, hogy segítsek? Nem. Azt nem segíts. Miben tudnék? Amúgy az a vicces, hogy minden pályára más karakter illik. Ja, mondjuk a dashboardra a spy. Vagy a heavy. Vagy a heavy, ja. Az mondjuk neked. Pluszban még tudod erre a szekcióra, erre a illik nagyon. Ez is azért milyen aimos. Ez is milyen béna gyerek. Úristen. Hát ez de béna. De és nem csak én laggolok, hanem más ember is a szerveren. Ha jól. Én nem laggolok. Én mondjuk laggolok. Igen, gyorsváltás be van kapcsolva. Ezért látjátok, hogy ilyen gyorsan váltok. Ez meg itt mit csinál? Hát van egy AFK-nk. Meglepetés. Surprise party. Surprise. Pont nem találom el. Oh shit. Biztonság kedvéért azért. Ha valakinek megvan a feltűnő fez, megköszönném oldalnál. Igen, tudom. Ádi, kifogytál a lőszerből? Jaj, ne! A dispenser az ad lőszert is? Igen. Oh yeah. Majdnem. Jó lett volna, hogyha ellenség lett volna. Na, nézzük, hogy hátba tudom-e szúrni így. Mi az, ha kiirtottad őket? Én meg itt követem így nagy biztonsággal. Elveszi a killemet a kis Mecha Engineer. Kellene lőször. Mr. Sandwich. Belelátok a fejembe. Basszam, itt egy spy van. Jó, nem. Mégsem. Jó, köszönöm, hogy megnézted a videót. Én Darkasby voltam, és ez volt a Team Fortress 2 Spy Gameplayemnek a harmadik része. És itt volt Én pedig Ádi voltam. Sziasztok! Jó!